Franka Tiborral beszélgetek, Kerepesváros polgármesterével. Arról a városról van szó, amely elsőnek kezdeményezte az amnestia javaslatot. Polgármester úrtól megkérdezném, hogy mi a véleménye erről, hogy jutottak oda, hogy a képviselőtestület megszavazta ezt a javaslatot, és hogy mi a véleménye a Hunnia ügy vádlottjainak 125 éves elsőfokú fegyházbüntetéséről. Kérem szépen, köszöntök mindenkit. Hadd kezdjem személyes dolgommal. 1975-ben magyar zászlót vettünk le barátaimmal éjszaka, és ezt egy műanyag korlátlánccal átkötve egy Jézus keresztre terítettük föl. Ez körülbelül olyan bűnnek számított, hogy ezért én is 6 hónap szigratott börtönt kaptam első fokon, mert Magyarországon meg akartam dönteni a szocializmust. Ez igaz volt, csak nem sikerült, viszont végigjártam azt a kanosszát, amit most ezek az emberek, akik akár csak én annak idején félrevezetett, megtévesztett emberek. Ezek nem garázdák, ezek nem bűnözők, ezek az emberek. Elegük van abból, amiről részben nem tudnak, nem tudhatnak. Elegük van abból, hogy a jogban sok esetben nem az igazság, hanem a jog, a törvény dönt, független attól, hogy mi a valóság alapja annak az eseménynek. Ezért gondoltam azt, hogy a város testület elé terjesztem a jegyző javaslatára, hogy tudniillik egyszer és mindenkorra ezek az emberek, akiket megtévesztettek, majd jól összevertek, megrugdaltak, meghurcoltak. Tudom, milyen ez. Ezek az emberek kapjanak védelmet, kapjanak felmentést. Azt gondolom, minden normális társadalomban és demokráciában az alapvető kell, hogy legyen. Evidencia kell, hogy legyen. Ezért gondoltuk azt, hogy mi döntöttünk is. A testület ülésen 11-en voltak jelen, 12 tagú a testület, és a 11-ből egy nem és egy tartózkodó volt. Na és. De a lényeg az, hogy megtörtént, és 300 az ország, csak nem 3200 önkormányzata közül, a legnagyobb 300-nak népességben elküldtük ezt, és kértük és kérjük továbbra is, hogy csatlakozzanak. Az önkormányzat testesíti meg a társadalmat. Ez meggyőződésem. És még ezt is hozzáteszem, hogy az önkormányzat, egy polgármester mindenkinél legitimebb, a miniszterelnöknél is. Mert hogy ő személy szerint áll ki és méreckedik meg, és nem mások választják. Tehát ebben az értelemben úgy gondolom, ha sok testület teszi ezt meg, sok polgármester, akkor egy társadalmat jelenít meg a hatalom felé. Természetesen mindenféle pártok nélkül gondoljuk ezt. Ezért is küldtük köztársasági elnök úrnak is ezt a határozatot, és kértük, hogy ő is álljon ki. Emellett elküldtük a házelnöknek és az államtitkárnak, ugye az önkormányzati államtitkár úrnak is. Én nagyon reménykedem abban, hogy az emberek felnőttek annyira, hogy el tudják utasítani azt a fajta rettegéssel járó magatartást, vagy beidegződést, amely Magyarországot történelme során igen sokszor tartotta, hogy mondjam, csak félelembe. Nem kell a félelem. És az igazságot, hogyha kimondjuk, akkor ezen emberek szabadok.